Az Animotóval kezdeném, és majd azt is elmondom a végén, hogy miért. Ugye az Animotó volt az, nem tudom, 8 évvel ezelőtt, vagy mikor beszéltünk először róla, hogy az a legegyszerűbb videószerkesztő szolgáltatás, és itt van, hogy ez az animoto.com-on lehet ide fölcsatlakozni. Na most azóta már ez bővült ez a szolgáltatás, tehát most már kétféleképpen lehet vele videót készíteni, és mind a kettőt bemutatom, van egy egyszerűbb, meg egy még egyszerűbb módja. És összefoglaltam egy pár gondolatot arról, hogy hogy kezdjünk bele egy ilyen videókészítésbe, és ugye ami már elhangzott itt a Anna Maritól is, meg Heléntől is, hogy végig kell gondolni, hogy mit akarunk bemutatni, és hogy kinek, milyen korosztálynak akarjuk ezt bemutatni, és, és akkor azután kezdhetünk ismerkedni ezekkel a videószerkesztő programokkal. Amikor már tudjuk, hogy mit szeretnénk bemutatni, akkor ehhez kapcsolódóan érdemes a képeket meg a kis videókat lementeni egy közös mappába, mert akkor nem kell akkor keresgetni már, amikor készítjük a videót a Google-ba, vagy bárhol, vagy valami korábbi anyagunkban, hanem akkor már minden egy helyen van, és akkor ez így megkönnyíti a dolgot. És a másik pedig, hogyha ezt az Animotót használjuk, akkor azt találjuk ki, hogy hány percesre tervezzük, mert az egyszerűbben rövidebb videót lehet csinálni, ilyen slide videót igazából, a kicsit bonyolultabban pedig hosszabbat is akár. És a másik, hogy mennyi időt tudunk arra szánni, hogy egy videót elkészítsünk, mert hogyha nincsen túl sok időnk, akkor ezt érdemes használni, mert ez tényleg nagyon egyszerű. Hát amikor ott vagyunk ezen az animoto.com-on, akkor egyszerűen egy sima regisztrációval be tudunk lépni. Itt lementettem pár képernyőfotót, remélem azért látszik. Nem látjuk a prezentációdat, csak az első diát. Az baj. Igen. És mit csináljak? Lépkedjél. Vagy lépkedjél itt. Én lépkedek. Tehát én már az 5. diánál Ha jó, tartom. akkor lépkedjél szép lassan végig, légy szíves. Menjek vissza? Hát az első dián állsz a mi képernyőnkön. Az enyémen nem. Osszam meg újra? Hát igen, az kellene, hogy megosztod, de nem azt a képernyőt, amin van a PPT-t, hanem a másik képernyőt, ahol a vetítés lesz. Két képernyőd van? Nincs neki Nem, két képernyő. szerintem Klára ugyanúgy jártál, mint én, mert nekem is elindítottam a vetítést, de nem a vetítést mutatta, úgyhogy szerintem maradjál. Vetítést állíts be, és simán lépegessél. Most mit láttok? Ugyanazt. Pedig most kiléptem és újraindítottam. Igen, most gyakorlatilag úgy vagy, ahogy a nem vetítésbe, tehát így most látjuk, és ha rámész a második oldalra, szerintem már azt fogjuk látni. Jó, most jó lesz. Most látjátok a másodikat? Hát ha rákattintasz, igen, de most még csak mutatsz rá. Rákattintottam, és Jó, most jó, oké. Egy kicsit lassú, de előbb-utóbb vált. Akkor nem tudok a diavetítésbe menni, hogyha azt nem látjátok. De látjuk. És átment a harmadikra? Igen. Mert közben itt ki van vetítve a falra, és ott meg nem megy át. Igen. Most mit láttok? Regisztráció, belépés. Jó, akkor ti is ezt nézzétek fel, akkor nekünk a kivetítő meghalt közben. Na szóval, vagy lehet, hogy újra meg nem, elvileg kettőzni. Na mindegy. Szóval, hogyha belépünk, akkor egyrészt lehet simán Gmail-lel, vagy Apple-lel, vagy e-mail-lel belépni, vagy hát Google-lel. És amikor bent vagyunk, akkor ugye kétféle opció, bár lehet, hogy ezt majd a másodiknál fogjuk látni, kétféle opció van, hogy milyen videót akarunk készíteni, és az, amit először bemutatok, az a slide videó, amikor gyakorlatilag csak képekből, igen, itt van, tehát ez a baloldali, látjátok? Amúgy? Igen. Tehát ez a slideshow, az a baloldalira kell kattintani, ezzel kezdtem a prezentációt, és akkor itt is ugyanúgy, mint az előzőekhez képest lehet valamilyen témát választani. Ez ingyenes alkalmazás, ahol a pro kis felirat van, arra nem kell kattintani, mert az már fizetős. Azért elég sokféle háttér van azok közül is, amik ingyenesen elérhetők, vagy hát bármilyen téma, amit ki akarunk próbálni. És
akkor ha valamelyikre rákattintunk, akkor egyből felugrik egy ilyen kis bemutató, hogy ez hogy fog majd kinézni a végeredmény, amiben majd a szöveges meg a képes elemeket berakjuk, és akkor itt simán rámegyünk erre a kis zöld gombra, hogy Create Video, és akkor már el is tudjuk kezdeni. Ez a felület jön föl, ez egy teljesen egyszerű felület, a baloldali sávban lehet látni, ahol lehet stílust választani, színt beállítani, akkor hozzá lehet adni valamilyen logót, és az alatta lévő, vagy akár, hogyha erre a plusz jelre kattintunk, akkor földobja a lehetőséget, hogy képet vagy szöveget akarunk berakni, de ezt, hogyha bal oldalon választjuk ki, ez akkor is így van. Az Add Text, ugye ez a szöveg, és az Add Pictures, vagy videót, akkor az pedig képet vagy videót. És akkor egyszerűen el lehet kezdeni így egymás után felrakosgatni képeket és videókat egymás után. Meg van határozva, hogyha szöveget rakunk, akkor a cím az 40 karakter lehet, a maga a szöveges rész az 50, tehát ez tényleg egy ilyen egyszerű módja annak, hogy videót csináljunk, tehát amikor nem akarunk nagy tartalmakat közölni, igazából ez arra jó, viszont sok képet be akarunk mutatni, akkor azokat ugye lehet sorakoztatni egymás után. Itt van a szöveges dia, tehát amikor arra kattintunk, hogy szöveget adunk hozzá, akkor felugrik egy ilyen kis ablak, és akkor abba kell beleírogatni, majd ugye a next vagy save van ott, azzal elmentjük, és megyünk a következő diára. Amikor képet akarunk feltölteni, akkor ez a kis ablak jön föl, és akkor ott a upload-dal ki tudjuk választani a saját mappánkból, ahova előre összegyűjtögettük a képeket vagy a videókat, hogy kiválaszthatjuk azt, hogy mit szeretnénk felrakni. És akkor így elérkezünk a zeneválasztáshoz, ezt is ad föl lehetőségeket, de lehet letöltött zenét is hozzáadni. Érdemes olyat választani, aminek ugye a terjedelme megegyezik a mi videónknak a terjedelmével, mert különben akkor be kell állítani azt, hogy kétszer egymás után játsza, vagy egyszerűen csak abba hagyja ott. És viszonylag egy pillanatra az előzőre, ott a bal alsó sarokban lehet látni, hogy preview, akkor ugye azzal egy előnézetet tudunk megnézni. Amikor összeállt mondjuk a 20-30 ilyen kis képből álló videónk, akkor gyakorlatilag az előnézet az azonnal elkészül, és már meg is nézhetjük, és aztán ezzel a Produce gombbal megcsináljuk, gyakorlatilag generálja a program a videót. Hát ez se tart tovább 10-15 másodpercnél, tehát azért mondom, hogy ezzel lehet azért időt nyerni, mert ez nagyon hamar elkészíti. És akkor, amikor megtörtént a videónak az elkészítése, akkor meg kitaláljuk, hogy hogyan szeretnénk megosztani. Simán egy egyszerű linket is tovább küldhetünk, és azzal nézhetővé válik a videó, vagy pedig meg tudjuk osztani YouTube-on, Twitteren, Facebookon, e-mailen, Drive-on, tehát elég sokféle módon. Ugye itt van, felsoroltam, hogy Instán is, tehát hogy milyen módban lehet. Ha valamivel nem vagyunk elégedettek, akkor egy sima szerkesztési gombbal vissza lehet lépni, és ki lehet javítani azokat, vagy ki lehet cserélni diákat. Ezen itt, ahol látszik ez a kis plusz jel, ott, hogyha egymás mellett sorakoznak ezek, akkor egyszerűen egy egér áthúzással ezeket a jeleneteket ki lehet cserélni egymással, hogyha mégis más sorrendet akarnánk, tehát ez abszolút nem bonyolult. És akkor, amikor megvan, akkor megosztjuk, vagy lementjük a linket. Ehhez kapcsolódóan, ezt most nem tudom, elindítsam-e, én ebben az Animoto programban csináltam egy videót, ami ugyanezt elmagyarázza. Nem tudom, hogy elindul-e ezek után. Hát innen nem, csak ha kimásolod és lezárod ezt a... Ki kell lépnem a megosztásból? Igen, és akkor megosztod a új képernyőt, ami rajta lesz a videó. Aha, jó. Gyere, akkor ezt. Na, melyik az?
Látszik? Igen. Igen, indítsd el, és szerintem látni fogjuk. Megy? Igen. A hang nincs, de gondolom az azért nincs, mert Hát, amiért az előbb se volt. igen, pont azért. Tettél alá zenét egyébként? Igen, saját zenét tettem alá, ami felegy. Tehát magyarul a képeket, képeket, amit csináltál, azokat fölraktad, és Azokat felraktam, és akkor ugyanígy a szöveges diákban pedig beírtam a szöveget, ami hozzátartozik, ilyen aha, magyarázó szövegeket. ez a legegyszerűbb videókészítő, ami létezik. Ez abszolút igen. És akkor hát ez ilyen slide videó igazából az, ami Aha, ez így végig magyarázza azt, jó. ami a PPT-be volt. Ha ne játsz végig, hanem akkor menjünk tovább. Ha van ehhez kérdésetek? Tehát ez pofon egyszerű. Beléptek, és meg tudjátok csinálni pillanatok alatt a videót, hogyha behúzzátok a képeket, klippet, kész. Sára, kérem szépen tőled is a prezentációt majd, Jó, és jó. írjál bele egy kis szöveget, jó? Jó. Most láttátok tovább? Igen. Most a videó szerkesztés, ugye ez akkor, amikor a jobb oldali Create gombra kattintunk. Ez az a verzió, és ugye mit tudunk vele csinálni, oktató videót, ilyen bemutatkozó videót, akár hírszerkesztést, vagy könyvajánlót, vagy akár szótárt, szülinapi kártyát, meghívót, ilyesmit, tehát nagyon sokféle lehetőség van az ingyenes között is. És ha például itt is egy videót szeretnénk csinálni, akkor itt már egy kicsit megváltozott ez a kezelési felület, ahogy látjátok, de teljesen egyszerű ez is, mert ugyanúgy baloldali sávban jelenik meg az, hogy mit szeretnénk csinálni, milyen jelenetet akarunk belerakni. Az alsó sávban viszont ugye ott vannak egymás mellett ugyanúgy ezek a jelenetek, ahol be tudjuk állítani, hogy egy ilyen kép gyakorlatilag az mennyi ideig látszódjon, és a jobb oldalon pedig a különböző szöveges részeket tudjuk állítani. Ezek változnak egyébként, hogy belépek, ide be tudtam lépni, hogyha ennek vége van, és akkor meg is mutatom. Tehát attól függően, hogy a szöveges részre vagy a jelenet részre kattintunk, úgy változik a jobb oldali segítősáv is a beállításokkal, és ugyanúgy tudunk képernyőt videózni vele, tudunk hangot felvenni, és meg is tudjuk vágni a kész videót is, meg menet közben is, hogyha mégsem szeretnénk annyira hosszan, vagy valamit ki akarunk vágni belőle, tehát mindent lehet hátteret színezni, hátteret állítani, és különböző jelenetek közül választani. Igen, itt fölírtam ezeket így külön, hogy mi az, amit meg tudunk vele csinálni. Itt van az a kis opció, ahol tudjuk a képernyőt felvenni, vagy magunkat, vagy akár egyszerre mind a kettőt is, ahogy beszélünk, miközben megy ugye a képernyőn a szöveg. Ugyanúgy, hogyha készen vagyunk ezzel, akkor van egy ilyen preview lehetőség, ahol megnézhetjük, hogy mit műveltünk, és ha valamivel elégedetlenek vagyunk, akkor simán a szerkesztési módba vissza lehet menni, és gyakorlatilag a jelenet kiválasztással bármelyik jelenetet tudjuk szerkeszteni, tehát nem kell újra vissza, csak azt a magára arra a két kockára jelenetre visszamenni, ahol a hiba van esetleg, és amit ki kell javítani. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez se egy bonyolult kezelőfelület, és akkor, amikor ezzel megvagyunk, akkor elkészítetjük vele ugyanúgy a videót. Ez se volt több 15 másodpercnél, még akkor se, hogyha ez ilyen 30 diából áll, és itt vannak a megosztási lehetőségek. Hogyha magasabb minőségben akarjuk, akkor az már a fizetős verzió, de a sima, egyszerű, ingyenesbe is egy viszonylag jó minőségű videót lehet készíteni. Én a YouTube-on szoktam megosztani, mert azt utána akkor onnan a linket elküldöm, de amúgy simán itt is a link kimásolásával is el lehet küldeni, és meg lehet nézni utólag a videót.